kuriózum, francia két tannyelvi osztály is indul szeptemberben az Apácaiban. Együttműködés a cél, az autizmussal élő gyerekek és családjaik támogatása. Sikerek, jól szerepeltek a nyíregyházi úszók Nizzában. Híradó a Nyíregyházi Televízióban, jó estét kívánok! Igazi kuriózum, hazánkban először az Apácaiban lesz francia két tannyelvű általános iskolai osztály. A szeptemberben induló képzésre osztályba már várják az érdeklődőket, idén is áprilisban lesz a beiratkozás. Franciául énekelnek a gyerekek az Apácaiban. Hazánk első általános iskolai francia két tannyelvű osztálya ebben az intézményben 2020. szeptemberében kezdi majd meg a munkát. A szülők részéről már most nagy az érdeklődés. Várakozást felülmúlóan jelentkeznek a gyermekek és a tanulók, jelenleg az óvodások. Jelenleg 25 gyerek van már az osztályba beiskolázásra várva, illetve a többi osztályban is legalább 100-an jelentkeztek, de várjuk még azokat a jelentkezőket, szülőket, érdeklődőket, akik szeretnének a francia nyelvvel ismerkedni, majd megtanulni és nyelvvizsgát tenni. Mivel az intézményben a nyelvoktatás játékos, így a gyerekek szívesen és könnyen tanulnak idegen nyelveket, többek között a franciát is. Sokat játszunk, meg ugye a tesóm is azt tanulnak, és szeretnék most én is azt tanulni. Mert sok dolgot tudunk, meg hogy... Még hogy ilyen különleges szerintem ez a francia nyelv. A leendő elsősök szinte minden nap találkoznak majd a francia nyelvvel. Egy héten 8 órában tanulnak majd franciául, így remélhetőleg rövidebb idő alatt sajátítják majd el a nyelvet. Kicsi leendő kis elsőseinknek nagyon sok nyelvi órájuk lesz, ez azt jelenti, hogy napi szinten fognak tudni találkozni a franciával. Nyelvórájuk 5 lesz egy héten, ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag minden nap lesz órájuk, és ezen kívül még bizonyos tantárgyakat, hát alsó tagozatban az úgynevezett készségtantárgyakat fogják tanulni idegen nyelven, nálunk 3 ilyen órát fog érinteni, lesz egy rajz, egy francia rajzórájuk, egy testnevelés, ami franciául fog történni, illetve egy énekórájuk is lesz franciául. A Nyíregyházi Tankerületi Központ támogatásával egy francia anyanyelvi lektor is segíti majd az Apácaiban a pedagógusok munkáját, valamint a gyerekek tanulását. Nyíregyházát is érinti a kerékpáros versenyek egyik csúcsrendezvénye. Szerdán napközben egy gála rendezvényen jelentették be, melyen dr. Kovács Ferenc polgármester is részt vett, hogy a Tour de Hongrie érinti majd megyeszékhelyünket is. Az országos kerékpáros körverseny május 13-án startol el a Civisvárosból, a 174 kilométeres első etap Hajdúszoboszlón ér véget. Ezt a 182 kilométeres Karcag-Nyíregyháza szakasz követi, tehát a második, egyben leghosszabb etap befutója nálunk lesz, ezáltal a sportvilág figyelme pedig rajtunk a televíziós közvetítések segítségével. A verseny a 171 kilométeres Sárospatak-Kazincbarcika közötti résszel folytatódik, majd a Miskolcról rajtoló mezőny 178 kilométert megtéve a Kékestetőn ér célba. A záró szakasz pedig Esztergomból indul, és 156 kilométer után ott is zárul majd. Tehát Tour de Hongrie, 5 nap, 861 kilométer, idén májusban Nyíregyházával. Az adójogszabályok idei változásairól is szólnak majd február 13-án csütörtökön a NAV Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei adó- és vámigazgatóságán 13 órától az adóórák keretében. Az előadáson szó lesz még többek között a személyi jövedelemadó bevallásokról, valamint szakmai egyeztetés is lesz a jelenlévő könyvelőkkel a papír alapú bevallások kezeléséről. Az előadást a NAV Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei adó- és vámigazgatóságának központi ügyfélszolgálatán a Szabadság tér 7-8 szám alatt hallgathatják meg az érdeklődők csütörtök kora délután ingyenesen.
Együttműködési megállapodás kötött a Debreceni Egyetem egészségügyi kara és a Most Élsz Egyesület kedden. A cél, hogy közös kutatás-fejlesztési projekteket valósítsanak meg az autizmus témájában, támogassák az érintetteket, az egészségügyi és szociális téren dolgozó szakemberek pedig megismerjék a legújabb módszereket. Az első nemzetközi biomedikális autizmus kutatási és kezelési tudományos továbbképzésnek ad helyszínt a Debreceni Egyetem egészségügyi kara. Amerikából, Olaszországból és Angliából érkeznek tudósok, illetve szülők. Az április 23-a és 25-e között zajló eseményen ismertetik a témában aktuális világtrendeket, a diagnosztizálás és terápia, a kutatás eredményeit. A nagyvilágban lényegesen előrébb áll, ezért is az Egyesületnek a fő célkitűzés, hogy ezeket az ismereteket hazánkba hozzák. Két világtrend bontakozott ki, az egyik, hogy kezelni vagy nem kezelni, elfogadni. Természetesen mindenki kiáll a fogyatékosok mellett, de gyakorlatilag a járványszerű emelkedése miatt nyugati társadalomnak a kialakulási mechanizmus és ennek a befolyásolhatósága a fő kutatási irányvonal. Ezeket az ismereteket szeretnénk meghonosítani idehaza, hogy a itteni szakembereink figyelmét felkeltsük, és ezzel is segítsék a gyerekeinknek a gyógyulását. 180 fokos eltérés van a nézetek között. Vannak, akik szerint az emberi nem sokszínűsége egyfajta embertípus az autizmus, bár nehéz súly a társadalom számára. Mások keresik az okát, a gyógyítás lehetőségeit. Többségében kiderül, hogy a pszichiátriai tünetek mögött anyagcserezavarok és diszfunkciók állnak. 54 szakterületet érint az áprilisi interdisziplináris képzés, melyet a Debreceni Egyetem minősítetett, és eszerint az orvosoktól elvárt 50 kredites továbbképzéshez 48 ponttal járul hozzá az áprilisi nyíregyházi konferencia. Olyan közös projektekben dolgozunk, vagy gondolkodunk, amelyekben eddig önállóan nem feltétlenül gondolkodhattunk volna. Tehát számunkra, kutatók számára ez egy új kutatási lehetőség. A hallgatók számára pedig megnyílik az út egy újfajta önkéntes tevékenység végzésére. Az egészségügyi kar életében ez egy fontos lépés lenne, hogy a hallgatók számára minél több lehetőséget mutassunk meg, hogy ők hol dolgozhatnának önkéntesként. Van már más szervezettel is ilyen együttműködésünk, és most ezt terjesztjük ki a Most Élsz Egyesületre is. Ahogy a dékán is fogalmazott, az autizmus csupán látszólag egészségügyi, a valóságban társadalmi probléma. A Magyar Tudományos Akadémia becslése szerint a hazai lakosság 1,5%-át érinti a betegség. Sajnos egyértelmű a növekvő tendencia. Magyarországon minden 80. a nagyvilágban minden 50. születésre jut egy autista gyerek. A konferencia honlapja a biomedic.hu. A fogyatékossággal élő, illetve speciális nevelési igényű gyerekek korai fejlesztésére nyert Európai Uniós támogatást a Rejtett Kincsek Down Egyesület. A Health for All nemzetközi program nyitó konferenciáján az oktatás és egészségügy, vagy a szociális területen dolgozó szakemberek és szülők vettek részt. Magyarország, Szlovákia, Románia és Ukrajna tagja annak a nemzetközi projektnek, mely valamilyen okból sérült gyerekek korai fejlesztését, speciális igényű gondozását, a szakemberképzést, illetve a családok támogatását vállalta határon innen is túl. 2011 óta működik a Csodavár Nyíregyházán, és most egy kapacitásfejlesztést indítunk el, és hát ugye itt a 7 év alatt felgyülemlett know-how-t pedig átadjuk a határ másik oldalán ukrán területre, ott, ahol egy kicsit ezért ez a gyógypedagógia hátrább áll. Mi itt Magyarországon panaszkodunk sokszor, de ugye vannak olyan területek, ahol ez még rosszabb helyzetben van, vagy rosszabb helyzetben van. Ugye és ebben a programban mi egyrészt szeretnénk több gyereket ellátni, mint amit eddig lehetett a megyében, valamint ugye a beregszászi járásban a know-how átadás után ott is bevonni gyerekeket a korai fejlesztésben. A közel 870 ezer eurós támogatást élvező projekt 2019. októberétől 2021. októberéig tart. Egészségügyi gondozásra és gyógypedagógiai fejlesztésre készülnek megyénkben, majd határon túl a beregszászi járásban is. Megkezdődött a szakemberek képzése, a kommunikációs tréning, illetve a szupervízió megszervezése.
Az intézményi megújulás inkluzív fejlesztési terek kialakítását jelenti. Szociális területen alkotóműhelyek, szülői klubok, segítő táborok indítása a cél. Beregszászon tanácsadó irodákat alakítanak ki vagy újítanak fel, és a két év alatt a kedvezményezett területen mintegy 6500 terápiás alkalmat terveznek. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében a pedagógiai szakszolgálathoz tanévenként átlagban 170 család fordul segítségért. Két megyei és 13 járási szakértői bizottság végzi a diagnosztikai vizsgálatokat, a sajátos nevelési igény megállapítását. Az ő kompetenciájuk a korai fejlesztésre való igény megfogalmazása, az intézménykijelölés, de a szülők megsegítése is része a konkrét fejlesztési tervnek. A terápia egy része nyilván a kognitív funkcióknak a fejlesztése. Nagyon fontos főleg az egészen pici babáknál a mozgásterápia, az idegrendszeri érettségnek a fejlesztése. Nyilván a szociális készségek, a beszédfejlesztés, amiben logopédiai terápiák zajlanak, kollégákat bevonunk ebbe a feladatba. Gyógytornász, konduktor segíti a munkáját a gyógypedagógusoknak, és nagyon fontos feladata van a pszichológusainknak. A siker minden esetben természetesen különböző mértékben megtapasztalható, nyilatkozta a szakember. Tapasztalatok és tudás exportja, importja történik a két év alatt. A koragyermekkori intervenciós projekt egy technikai újdonsággal is szolgál a partnerek számára. A neurofeedback egy olyan eszköz, mely jeleket ad az agynak. Ezt értékelik ki a szakemberek, és így kapnak információt a koncentrációról, a figyelemről, és ez szerint van lehetőség a két agyfélteke közötti kapcsolat fejlesztésére. Városunk szépkorú polgárát, a 90 éves Kós Jánosnét köszöntötték kedd délután születésnapja alkalmából. A jubileumi köszöntésre Major József közgyűlési képviselő és Simai Istvánné, a Szociális és Köznevelési Osztály munkatársa érkezett. Ők Magyarország kormánya és Nyíregyháza megyei jogú város önkormányzatának emléklapját is átadták az ünnepeltnek. Jól szerepeltek a Nyíregyházi Sportcentrum úszói Nizzában. Mindjárt jövünk a részletekkel, előtte még nézzük a nap további híreit. Oldalára borult egy terepjáró szerda reggel Nyírtura külterületén, a sofőr megsérült, a mentők kórházba szállították, a tűzoltók a műszaki mentésben segítettek, amely kapcsán egy akácfát is ki kellett vágniuk. A Tompa Mihály utcára riasztották a tűzoltókat szerda délelőtt, az egyik társasház szellőzőjének lemezborítását megbontotta a szél, a tűzoltók a lemezt eltávolították, személyi sérülés nem történt. Közműhelyreállítási munkálatokat végez a Nyírvévé a Hunyadi utcán, a buszöblöt és a szélső forgalmi sávot is leszűkítették a munkálatok idejére, fokozott figyelemmel közlekedjenek az arra haladók. Favágási munkálatokat végez a Magyar Közút Oros külterületén, kérik a közlekedők türelmét. A nemzeti összetartozás évéhez kapcsolódóan nagyszabású ünnepséget rendeztek szerda délelőtt a Szent Imre Katolikus Gimnáziumban. A megemlékezésen részt vett a Rákóczi Szövetség elnöke, és előadást tartott a diákoknak a Turul csapat vezetője, Szőke Zoltán is, aki a Trianon menetről, illetve a Mária útról, a Csíksomlyóig tartó zarándoklatokról is szólt. 2020. június 4-én lesz a trianoni békediktátum aláírásának 100. évfordulója. A Magyarországgyűlés határozatával ezt az esztendőt a nemzeti összetartozás évének nyilvánította. Már most nagyszabású rendezvényeket, megemlékezéseket tartanak országszerte. A Szent Imre Katolikus Gimnáziumban szerdán előadást tartottak. A rendezvény ötlete, hogy a nemzeti összetartozás évéhez kapcsolódóan egy nagyszabású ünnepséget rendezzünk, az tulajdonképpen egy közös megbeszélés, egy este folyamán pattant ki a fejünkből. Több éves jó kapcsolatot ápolunk az Evangélikus Kossuth Lajos Gimnáziummal, illetve a Szent Miklós Görög Katolikus Gimnáziummal, nekik is elsősorban a Rákóczi szervezeteikkel. Az este folyamán elhatároztuk, hogy hárman közösen elindítjuk a Nemzeti Összetartozás éve programsorozatot. Mind a hármunk iskolájában sok rendezvény lesz ezzel kapcsolatban. Ennek ünnepélyes megnyitója ez a mai délelőtt.
A meghívott vendégek között volt a Turul csapat vezetője Szőke Zoltán, alias Szőke kapitány, aki mesélt a diákoknak a zarándoklatokról, illetve a Trianon menetről, ami 1680 kilométeres volt és 49 napig tartott. Annak a Trianon csapatnak voltam a tagja, amelyik idén, tavaly június 4-én elindult Budapestről Versailles-ba gyalog, hogy felhívja Európa figyelmét Magyarországra, felhívja Európa figyelmét arra, hogy Trianon mennyire igazságtalanság volt Magyarországgal szemben, és hogy elmondjuk, hogy mi magyarok mindig megvédtük Európát. A megemlékezésre egy, illetve három Trianon zászló is készült, a lobogók a Szent Imre, a Szent Miklós és a Kossuth gimnáziumra kerülnek majd ki. Elcsatott települések vannak rajta, 9643, és a jelen a mai Magyarország települései, 3155, ezt raktam fel egy zászlóra, és ez lesz most megszentelve. A Rákóczi Szövetség elnöke a kezdetektől támogatta a nyíregyházi eseményt. A Rákóczi Szövetség számára Nyíregyháza egy nagyon fontos város a tekintetben, hogy nem csak a településen, a városban működik a szövetségünknek szervezete, hanem számos itteni középiskolában is. És hát örömmel látjuk azt, hogy az itteni középiskolások nagyon sok más településen élő társaikhoz hasonlóan örömmel csatlakoznak a Rákóczi Szövetséghez. A Szent Imre Katolikus Gimnázium ifjúsági szervezete egy rajzpályázatot is hirdetett a centenáriumi év alkalmából Szeressük vissza Magyarországot címmel. Az alkotásokat március végéig várják az intézmény címére. Jól szerepeltek a Nyíregyházi Sportcentrum úszói a Nizzában rendezett Golden Tour sorozat első állomásán. Szurovcsák Ivet és Hatházi Dóra is döntőbe került, utóbbi érmet is szerzett a rangos mezőnyben. Hosszú Katinka, Szilágyi Liliana, Békési Eszter, csak néhány név a magyar versenyzők közül, akik rajtozáltak Franciaországban a Golden Tour sorozat első állomásán, és ott volt a két nyíregyházi úszó, Szurovcsák Ivett és Hatházi Dóra is. Előbbi három számban is döntőbe került, pedig kőkemény edzések után érkeztek a sportolók Nizzába, ahol a versenyt is tréningként fogták fel. Edzésből mentünk ki erre a versenyre, illetve ez egy felkészülési verseny, és még nem is gyorsítottunk, ugye nekem az 50 a fő számom, tehát arra azért rá kell gyorsítani, nem pedig terhelésből menni, és meglepően jó időt úsztam, és nagyon örülök annak, hogy A döntőt tudtam úszni, mind a három mell számomba, nem 200 mellen B döntőztem, de nagyon örültem tényleg neki, hogy egy ilyen mezőnybe, és az idők is biztatóak. Hatházi Dóra több számban is döntőt úszott a juniorok között, a felnőtteknél pedig 200 pillangón A döntős volt, és egyéni csúcsát jelentősen megjavítva harmadikként ért célba. Eredetileg úgy tudtuk, hogy a junior korosztályt is díjazzák, és ugye kiderült, hogy csak az A döntőben elért dobogós helyezetteket díjazzák, úgyhogy így verseny közben így átfutott az agyamon, hogy így most már nem biztos, hogy én is dobogóra tudok állni, de a 200 pillén nagyon jól összejöttek a dolgok, és felül teljesítettem az elvárásaimat. A két úszó formája több, mint bíztató. Március végén az országos bajnokság lesz számukra a következő nagy verseny, a szakvezetés pedig abban bízik, hogy a két sportoló kvalifikálja magát a budapesti rendezésű Európa-bajnokságra. Én kimerem mondani, és célul tűztük ki, hogy mind a két lány a magyar rendezésű EB-n szeretném, ha ott lenne. A másik az, hogy ezek az országos bajnokságra a kvalifikáció ugye még 6-7. Mi nagyon szeretnénk, hogyha nincs sérülés, nincs betegség, és végig tudjuk dolgozni ezt a 6 hetet, amiben egy edzőtábort is beletervezünk, akkor én a legjobb eredményekre számítok, és Ivett esetében azt is kimerem mondani, hogy július 29-én kvalifikáció még belefér az olimpiára. Ugye 100 méter mellen lehet ezt meglépni, sajnos a 50 mell az neki nem olimpiai szám még, de nagyon sokan dolgoznak ezen, hogy minden 50-es szám olimpiai szám legyen. Én azt mondom, hogy július 29-ig nagyon sok idő van, és bármi történhet. Az országos bajnokságot már az olimpiai lebonyolítás jegyében rendezik, azaz délelőtt lesznek a döntők és délután az előfutamok. A nyíregyházi úszók a tavalyi időeredményekhez képest másodperceket javultak, az OB előtt még egy edzőtábor vár a sportolókra. Híradónk végén nézzük főbb híreinket még egyszer röviden.
Igazi kuriózum, hazánkban először az Apácaiban lesz francia két tannyelvű általános iskolai osztály. A szeptemberben induló képzésre osztályba már várják az érdeklődőket, idén is áprilisban lesz a beiratkozás. Együttműködési megállapodás kötött a Debreceni Egyetem Egészségügyi Kara és a Most Élsz Egyesület kedden. A cél az autizmussal élő gyerekek és családjaik támogatása, illetve egy nemzetközi orvos továbbképzés lebonyolítása. Jól szerepeltek a Nyíregyházi Sportcentrum úszói a Nizzában rendezett Golden Tour sorozat első állomásán. Szurovcsák Ivet és Hatházi Dóra is döntőbe került, utóbbi érmet is szerzett a rangos mezőnyben. A Nyíregyházi Televízió híradóját látták, jön az időjárás jelentés friss hírekkel, holnap is várjuk Önöket, megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra!